Na haló, fotózzuk ezt be. Ez lesz a mai cél, hogy ezt itt megcsináljuk. Nem tudom, hogy sikerülni fog-e. Nem jött meg a csiszoló papírom, a vékony csiszolóhoz, amit egy hete rendeltem. Szaros posta ül rajta 3 napja. Na mindegy, megpróbáljuk anélkül. A lényeg, hogy azt be kell foltozni, meg találtam még az alján az egyik hátsó bekötési pontnál, még szart, amit meg kell nézni. Elvileg azután rendben van szerkezetileg az autó. Na, tartsatok, ma is van, Joe vagyok, essünk neki. Na, ugyanúgy, hogy ezt mindent igazítottam, eltakarítottam. Következő az lesz, hogy ott oda pontozom, meg ott oda pontozom, és végigvágom ezt a részt, flexel, meg azt a részt méretre, és utána végig tudom. Sőt, ezt a részt. De ott nem kell vágnom, az ott tökéletesen illeszkedik. Akkor csak a belső részt kell majd vágnom, és akkor ott maradhat a pontozás. És végigvarrom. Meglátom, hogy tudom kicsiszolni a csiszoló papírjaim nélkül. És oda fogjuk gyártani a következő foltot. Látjátok, hogy itt duplázva van a történet. Ez a lemez, amin az ujjam van, ez gyárilag ennek az alsó résznek a része. Tehát ez egy lemez, egy belemez. Fölötte van ez, egy ilyen dobozrész, ami szintén külön elem. Van még egy padlórész alulról, ponthegesztésekkel fölrögzítve erre, illetve még alul van egy kisebb doboz maradék, amit pótolnunk kell. Tehát ez még azt mondja, ez most 1 folt, 2 folt, 3 folt, 4, 5 folt lesz, összesen abból egy le van gyártva. Na, hozom elő a hegesztőt, és akkor haladunk. Na, kedd délelőtt van. Tegnap este még behegesztettem ezt a részt, illetve megcsináltam oda még azt a foltot, hogy akkor így egyben legyen ez a lemez, ahogy lennie kell. Lekezeltem az egészet rozsda átalakítóval. Ugye szombaton akartam ezzel dolgozni a hétvégén, de nem nagyon haladtam vele, de megjöttek a csiszoló papírjaim. Ezekre vártam rohadtul, hogy meg tudjam csinálni rendesen a melót, ezek megjöttek. Jó szarok egyébként, rendeltem inkább Temuról is egy adagot, meg lehet, hogy gyorsabban is megjön. Na, lényeg, hogy már ezt be akarom fejezni, tehát ide legyártom a foltot, legyártani a padlót, tehát ez a mai keddi cél, és akkor ezt meg is kapjátok, ezt a videót szerintem pénteken, ha ezt sikerül megcsinálni. Ja, meg hétvégén még itt vannak ilyen ugye apró hülyeségek, amiket eltüntettem, apró lukak, karcolások, ilyesmi, amik itt voltak a padlón, ugye megfurkálták önmetszőkkel, hogy le tudja tenni a eredeti üléseket, vagy nem az eredeti, ami benne volt rekár üléseket, azokat eltüntettem. Kivettem minden a váltózárat, hogy rohadjon meg, azt nem fogom lehegeszteni, hanem csak bedugózom, meg véglegesen kivettem az középről is a hangszigetelést. Ezt a kátrányos szarra rendeltem egy ilyen kátrányoldószert, majd megjön, akkor kiderül, hogy mit tud. Remélem segít lekaparni, nem akkor rohacsokat kell még ezen dörgölni, hogy ez jó legyen. Na, csinálom ide a foltot, aztán mutatom, hogy állunk. Na, meg is vagyok, be is hegesztettem, le is fújtam már rozsdátalakítóval. Azt mondja, hogy ennyi az egész. Tehát ez egy jó 1,5 órás munka volt így, hogy abszolút nem kapkodtam. Az alját nem hegesztettem végig, nézitek, ennek az elemnek csak így a széle oda van hegezgetve gyárilag. Tehát ezt az alján én is így csináltam, csak sűrűbbre tettem, illetve ahol a lemezt illesztettem, úgy is szóltam el teljesen, nem látszó rész, annyi, hogy ne legyen nagyon rücskös, leszettem belőle, amit kellett, és ennyi. Most már csak a padlólemez jön. És akkor ez a rész ez itt kész, alján kell még majd javítanom, tehát láttam ott még találtam problémát, majd megmutatom. Másik futómű bekötési ponttal, nem a másik oldalon, ezen az oldalon, azt majd megmutatom külön. Lényeg, hogy most oda gyártunk egy foltot. És akkor megvan a padló.
Hát is fel is van varva a darab. Igazából most egy óra csiszolás következik, aztán ez ennyi is volt. Meg van csinálva az alja az autónak rendesen. A padló. Na. Fú, nem is tudom mi a következő. Na, mutatom, hogyha becsiszoltam majd. Az lesz a következő, és... Ja, az a következő. Mutatom, ha becsiszoltam az egészet. No, hát ez lett a vége. Becsiszolva. Lefújva rozsdátalakítóval. Így azért mennyivel normálisabban meg van csinálva. Azért ez egy 8 órás műszak volt, így összesen óra számba ezt megcsinálni. Nem vagyok különösebben kapkodós típus. Ez hát szónapig szárad, szokásos, és kapja majd az epoxi alapozót. Nem vittem túlzásba a csiszolást, tehát nem tüntettem el teljesen a varratokat, csak hogy ne nagyon türemkedjenek ki. Ugye ezek nem látszó részek, nem restaurálunk, úgyhogy ez ennyit kapott. El lesz majd varrattömítőzve az epoxi alapozó után, és elvileg megjött automatába a kátrány eltávolító, úgyhogy tudom folytatni itt a beltérrel holnap, de még egy kis lakatolás van. Mutatom még azt is ebbe a videóba, hogy mit javítottam még, utolsó hegesztéseket az autón. Na hát úgy döntöttem, hogy külön videóba teszem majd a következő javítás, mert nagyobb lesz, mint gondoltam. Úgyhogy ez itt elkészült. Ez a végleges formája, van padlónk, nincs lukunk. Úgyhogy legközelebb, azt is mutatom, mit fogunk csinálni. A bekötési pontját a kompenzátorkarnak, mert teljesen meg van gyalázva. Ezek egy szerszámot is megmutatom nektek, hogy mire gondolok. Jó, amit mondtam is, hogy ez. Látszik, hogy már volt javítva, tehát ez itt már meg volt varva. És ugye oda bent kéne lenni neki egy csavarnak, amire föl lehet csavarozni kompenzátorkar. Ugye itt a hosszlengő kar vége, és e közé van ez a kar, és mint látjátok, hogy ebbe nincs semmi. Hogy hova lett belőle, azt ne kérdezzétek. Lehet, hogy bent bujkál valahol, úgyhogy ezt ki kell vágni. És ha nincs benne, akkor csinálni bele egyet, ha van benne, akkor megjavítani ezt az egészet, mert ez rettenetesen szarul áll. És ha megnézitek, ott a túloldal is ugyanígy meg van gyalázva. És valószínűleg a túloldal is javítós lesz. Úgyhogy tartsatok majd is velem, ez lesz a következő videó, ezt a bekötési pontokat megcsinálom. De most így a padló kész, van alja az autónak, és egyszerűen nem tudom abba hagyni a hegesztést ezen az autón, tehát mindig találok valamit, amit még javítani kell. Szerencsétlen előző lakatosban az meg olyan béna volt, hogy az valami hihetetlen. Na, szóval komment, like, subscribe, és tartsatok majd is velem. Szevasztok!